Hello, sziasztok! Vajdahunyadváránál vagyunk, és most csak a bazárnál. Szóval mindenféle szuvenír apróság. Szembe Hunyadivár. Fizetik a belépőt, 35 le a felnőtt, 2 le a tanuló gyerek. Jön meg a felnőtt. Izmos emberek hozták fel biztos. Látszik a város. Itt komoly kell lenni, te. Ez kastély. Na látod, hogy kastély, és nem vár. Ez Hunyadivár. Kettő az egybe. Jön, érdekes. Megyünk be. Ja. Sziasztok! Fújj! Maszkol, te hova mész? Menjünk is Rabolni? befele. Kis feltétlenül. Kell a maszk. Az udvar. Gyertek ide! Itt van egy szép kilátás. Régispír. Pince. Wow. Én dobok fel 10 banit, legyen szerencsém. Milyen fősvény vagy? Dobjál 10 lejt? Aztán jönnet a város. Látszik. Na, lássa. Na, dobjátok be. Mondjatok egy kívánságot is, nem? Na, mi kell? Ha? Nem állsz oda, nem állsz oda. Innen visszapattan a golyó. A puska, ami előttek. Jaj, milyen látszik a város. Puskák. Sétavút.
Fényképezted? Hunyadi János. És itt volt a kínzás. Erre is emlékszem, nincs. Ilyen szegés székkel tették a kezéhez. És csak fejezték le. Ezen a kereken. A girotin. Hát az, aki vétkezett, ide kerül. Ide volt kifeszítve. Jól emlékeztem, hogy van meg a vága. Sokat nem látunk. Ez ide itt van. Ez elég morbid. Kezétől? Igen. De az már eltört. Ha olyan megcsinálva, én. Azt a filmet. Skandalos. Lássuk itt mi van. Valami gyékényből van. Itt valami... Itt volt egy kis műhely. Mint itt. Satupad, meg ilyesmik. Hasonlóság. Hát, főleg te, hogy milyen magas vagy. Na, felmenjünk. Igen, mellednek a lépcső. Igen. Megyünk itt a hálószobába. Milyen szépen be van rendezve. Jó, a régi óra. Várja. Már lehet ízni blitzen? Az. Feltételezem, hogy de hogy jut a sztori? Mondd el a verset. Szilágyi Erzsébet leveit meg itt a szerelmes könnyeivel azt is feleségtem, fiának a levél Prága városába, soha nem tudom tovább. Ügyes. Így nagyjából elmondtad. Itt megint egy pihenő. Mondd a színházba. Foglal helyet, madám. Mit mondod, gyenge a deszka? Elbír minket. Mi vagány, még a kicsi tévék lennének. Igen. Ezt én festettem. Ó, bűvész. Télen festetted, mi? Lehet leskelődni kifele.
Ó, ez milyen szép. Kolozsvár. Nagy udas. De várj, Na, kell fókuszáljon. Sötét van. Mint egy barlang olyan. Na, még feljebb kell menni. Ja, megtudtam. Hogy is nagy, már fókuszoltam. Mindjárt felmegyünk a toronyba. Oda akarunk. Oda. Én is kidögöltem. Kis rés. Most jön a börtön. Ha? No, hát itt Igen, hát jó mondjuk, jó. De emellett nem sokat látunk, de a nő az itt volt, ezen. És azt felakasztották a valamilyen? ki volt itt? Egy nő volt, le volt ülve, és a keze így össze volt a galábas, és a keze is össze volt a ki. Jó, és Hát nem mondjuk, kiszabadult. Az igen, az felhoztatták. így akasztották fel a benneket. Ja, Isten. Vagy mint jön, és hogy eltöltik a nagyon jó. Súlyból kijöttünk. A keringő patak. Kacskaringozó. Na milyen volt? Nagyon vagány. Nagyon vagány.